Köszöntöm a kedves nézőket! Fekete bodza virágteát fogok készíteni, és csak a virágját fogom belerakni. Így. Bocsánat, de a kiskutyám megszólalt. Igen. A virágát tettem bele, a szárát azt nem. Azt mondja, a fekete bodza virágából készült tea az egyik legsokoldalúbb és legkedveltebb hagyományos gyógynövényes italunk. A bodza virágtea kiváló izzasztó, immunerősítő, légúttisztító és méregtelenítő hatással. Így szépen felöntöm vízzel. És ameddig ázik, addig elmesélem, hogy mi mindenre jó. Lázcsillapítás és izzasztás, segít kiizzadni a betegséget, megfázás és influenza esetén. Légúttisztítás, oldja a letapadt nyálkát, csillapítja a köhögést és tisztítja az arcüreget. Immunerősítés, magas C-vitamin és antioxidáns tartalma, magas a flavonoid tartalma, ami védi a szervezetet. Vízhajtás, serkenti a veseműködést, így segít a méregtelenítésben és a vizesedés ellen. Anyagcsere, enyhe hashajtó és emésztésjavító, támogatja a fogyókúrát. Allergia enyhítése, természetes antihisztaminként csökkenti a szénanáta tüneteit. Külsőleg borogatásként megnyugtatja a gyulladt bőrt, pattanásokat és a fáradt szemeket. Elkészítését azt láttátok, hogy egy virágot tettem bele ebbe a kannába, vagy hát ha erősebbet szeretnél, akkor rakhatsz bele kettőt. Hát itt 250 ml-től azért ez több volt, hát ez egy fél liter mindenféleképpen volt. 10 percig áztatom, és nagyon fontos, hogy csak a virág használható, tehát le kell tépkedni a száráról. Betegség idején 2-3 csésze ajánlott, és hát az orvosi konzultáció az elengedhetetlen. Terhesség és szoptatás alatt kérdezze meg a kezelőorvosát is, hát mindenféle egyéb betegségek esetén is, vagy bármilyen szempontból saját felelősségre lehet ezeket a gyógynövényeket használni. Én csak a saját tapasztalataimat osztom meg, tehát igazából ez nem orvosi tanács, és nem utalás arra, hogy ettől valaki majd meggyógyul, de igazából nagyon érdekes és nagyon kellemes íze van. Én magába iszom, nem szoktam hozzá mézet vagy citromot tenni, de nyugodtan tehetsz, hogyha te úgy gondolod, és egy nagyon-nagyon kellemes ízt fogsz kapni, úgyhogy szerintem ez így oké. Kijöntöm most. Elkészült a tea. Jó egészséget kívánok mindenkinek, minden jót!